Sziasztok! Ma a római pizzával szeretnék mindenkit megismertetni. A római pizza az a pizza romana. Íme itt a szórólap is róla, mert hogy újonnan kísérletezésbe kezdtem, hogy hogyan lehetne ezt eljutatni mindenkihez, hozzátok is. Na, a megoldás az, hogy egyébként a feltétek közül összeválogattam, igen, fekete a kezem, azért, mert felhúztam egy gumikesztyűt, azért, mert 3 helyen is elvágtam a kezemet, ciki vagy nem ciki. Egy évben egyszer én is elszoktam. Mondjuk nem 3-szor, egyszer, de hát ez most így jött ki, szóval ezért viselek fekete gumikesztyűt. Tehát összeválogattam azokat az olasz alapanyagokat, ami a nagyon finom és nagyon ízletes és kiváló minőséget képviseli. Na most, hogy különlegességek is szerepeljenek itt a húsmentes pinzán, mert hogy egyébként ezt a kész pinzatésztát fogom használni, amit egyébként így lehet kapni, nálam meg is tudjátok rendelni, és akkor kiviszik házhoz, nektek csak annyi a dolgotok, hogy betegyétek egy sütőbe, vagy egy sima háztartási sütőbe, és grill funkción rágrillezzétek azokat a dolgokat, amiket ajánlok. És ezeket is ugye meg lehet majd vásárolni. Mik vannak itt? Na, mondom, extrák. Először is nézzük meg ezt a kis gyöngyhagymát. Már beszéltem róla, de esetleg aki még nem látta, vegetáriánusok imádni fogják. Hagymáról van szó, ami kicsit meg van sütve, és egy ilyen olajos, olívaolajos, balzsamecetes lébe van eltéve. Roppanós, egyszerre savanykás és édes, hihetetlenül finom. Egy. A másik, azt itt bontom ki előttetek, grillezett zöldségek. Ma már egyébként a konzerveknek egyébként van egy olyan tulajdonságuk, hogy nem rontják el az ízeket, nincsen fémes ízük, hiszen a belső részét műanyaggal van már bevonva, és például így van ez ennél a sült paprikánál és cukkinél is, nézzétek meg. Nagyon finom olívaolajba van eltéve, és ettől lesz igazán nagyon finom és ízletes, tehát maga az olaj is nagyon finom, és ezáltal a legrillezett paprikák is ebben állva, eszméletlen jó. Egy ilyen kiszerelés egyébként, ez egy ilyen jó nagy családi adag, szóval mind salátának, mind pincafeltétnek, vagy pizzára rásütni, vagy éppen egy kis becsamellel tésztával összesütni, erre mind alkalmas. A lényeg az, hogy édeskés íze ezzel a kicsit grillezett füstös ízzel páratlan. Mondhatnátok, hogy eltehetnénk ezt mi is otthon, valóban, de igazából ezt a minőségi olajat, ezt a minőségű paprikát nem fogjátok tudni ilyen jól eltartani, és az ízeit megőrizni. Na, szóval akkor jöjjön a hagyma után és a grillezett zöldségek után egy kis olívabogyó. Nézzétek meg! Ez is különleges, mert szerintem ilyen picit nem nagyon láttok a forgalomba. Ez különlegesen nagyon ízletes, hiszen nem annyira kesernyés az íze, mint általában az olívabogyónak, nincs benne mag, és szintén egy nagyon különleges és extra szűz, nagyon jó minőségű olívaolajba lett eltéve. Szóval ez is így sokáig eláll az olajba, hűtőben, meg bontás után is, és így sokfelé tudjátok felhasználni. Jó, még van egy kis zsákba macska itt, ez még hozzá ezek a paradicsomok, ami koktélparadicsom, de rendkívül édes, ugyanúgy nagyon magas minőségű olívaolajba eltéve, és így zacskóba. Szóval ezekből fog összeállni a pinca. Ebből a sajtféleségből 250 g, azaz egy ilyen dobozni kell egy ilyen menethez, beleteszitek egy tálba, és rákanalaztok egy nagy evőkanál ilyen kis pestót. Az a különlegessége, hogy sokkal intenzívebb az íze bármelyik boltban kapható pestónál, nézzétek meg, tele van mindenféle friss fűszerrel, ahonnan egy pestónak kinéznie kell, ilyen szálas darabos, ezt ráteszitek, így. Hozzáadtok ebből a kis sült paprika olajból egy picit, kb. 2-3 evőkanálnyi, teszek bele egy kis sót, és az egészet villával összedolgozom. Ha összedolgoztátok, akkor megvan ezzel a pinza alapja. Tehát a tetejében jönnek a olajbogyók és a grillezett zöldségek, és még valami. Ez pedig nem lesz más, mint a vargányagomba. Vargányagomba szeletek. Hát ez is eszméletlen. Szóval az itt bemutatott élelmiszerek az egy olyan válogatásom, ami tényleg olyan ízeket tartalmaznak, amiket
nem lehet csak úgy megkóstolni, mert nem lehet hozzájutni. Szóval a lényeg, a gomba is ugyanilyen, aki szereti a vargányagombát, annak a frissességét, az már így előkészítve is egyébként hozzá tud jutni. Szintén van benne egy kis olívaolaj, egy kis bors, némi fűszer, és ezzel összedolgozva egyszerűen pikpak olyan szendvicset lehet belőle csinálni, vagy rántottát, vagy omlettet, vagy éppen pizzát, vagy pizzafeltétet, hogy megszólal. Tehát a lényeg, nézzétek meg, hogy ilyen vastagabb szeletekre van vágva a vargánya, és nem is olyan nagy tönkök, hanem ilyen kisebbek, ropogós marad, és ugyanakkor visszaadja a gomba friss ízét is. Hihetetlen. Na, már úgy hihetetlen, hogy itt van ebbe a zacskóba igazából, és nagyon finom és ízletes. Na, akkor jöjjön az összeállítás. Fogom, 2-3 helyre elhelyezem a pestós ricotta krémet. Nincs. Fogok egy panolat, elkenem rajta. Ugye a pinza, ez a lap, ez már 70%-ig meg van sütve, és egy ilyen kis fóliába van eltéve, abba van csomagolva, frissen tartó fóliába, és pár napig el is áll egyébként. De ugye korábban már megosztottam a pinza receptemet, úgyhogy akinek van kedve és ideje, az nyugodtan el is tudja készíteni, bár elég macerás, hasonló egyébként a kenyérhez, de meghálálja, mert rengeteg buborék, rengeteg ropogóság lesz a tésztájába. De aki nem akar bajlódni, azt rendeljen tőlem ilyet. Így. Hát ez az alapja. Most akkor erre helyezem rá egyébként a vargányagombát, egy szállat, és az összes többi idáig felsorolt zöldséget. Jó, és akkor mehet a medencébe, akarom mondani a kemencébe. Tehát alányolunk, és szépen berakjuk. Természetesen otthoni sütőbe is berakhatjátok, az a lényeg, hogyha az otthoni sütőbe rakjátok, akkor grill funkcióra kell rakni a sütőt. Körülbelül 3-4 perc, amíg rápirul. Addig még tudom fogozni a fogozhatatlan, mert hogy mi van még itt? Ja igen, ezt így bemutatnám nektek. Ez egy krém, ami igazából parmezán krém, egy ilyen krémes formába, mint a fagylalt. Esküszöm, nagyon jó. És nézzétek meg, tehát egy ilyen kicsit átkeveritek, egy ilyen krémsajtszósz, de fergetegesen krémes és fergetegesen finom, tehát nagyon parmezános. Akkor jöjjön az a pinza, ugye elég 3-4 perc, hiszen a tészta már készen van. Ó, gyerekek, hát itt van a vega csoda! Tadám! Nem csak, hogy jó, hanem gyors is. Ezzel a rendszerrel egyébként azt is el lehet érni, hogy szülőként ezeket betárazzátok a kamrába, a hűtőbe, és igazából a gyerek tud főzni, mert olyan pinzát vagy pizza-szerű dolgot tud készíteni magának, ami friss, egészséges, és biztos, hogy nagyon finom. És gyors is. Hát ez mennyi volt? 3 perc? Kimondtad, hogy konzerveket 5-6, úgyhogy 10 perc alatt kaja van. Ez azért a mai világban nem utolsó sor, és ő készíti el magának, ezzel nevelni is lehet. Na, de ezzel még nincs kész. Betöltöttem egy ilyen kis zsákba ezt a parmezánkrémet, és most még így sütés után megcsorgatom vele, még így megküldöm. Ez az. Átlósan is. Így, ezzel még mindig nincsen vége. Veszek friss salátákat, ilyen kis zöldeket és lilákat. Még ezt kicsit így elszorom rajta. Igen. És így még az a megrögzött húsevő is megenné szerintem ezt a kaját, aki egyébként nem eszik zöldséget. Mivel tudom mi überelni? Van még tovább. Itt van ez a gyönyörű kis bivaj tejből készült sajt. Nézzétek meg, megpattan, ott vannak ezek a nagyon krémes jellegek. Ezt még így a tetejére. Így, csak azért, hogyha valaki esetleg szeretne még több friss ízzel találkozni, az is megtegye. És ezzel el is készült.